Tessék! Én Györfi Pállal akarok beszélni, de nagyon kell vele beszélni. Az történt, hogy itt ülünk, nézik a tévém, és a feleségem most kapta ezt az okos telefont, és elkezdte össze-vissza nyomkodni. Vagy 50 darab arab arab név megjelent, és mind budaörsi. A fodrászt szeretnék bejelentkezni. Az a helyzet, hogy a szembelévő házon a tetején már körülbelül egy órája ott van egy fiatal gólya állat. Édesanyám azt mondta, hogy engemet a gólya hozott a világra, és én nem hittem el neki, azt mondtam, hogy járjak utána, szóval megkérdeztem, hogy engemet a gólya hozott a világra. Azt nem tudom, de szabálysértést követel. Van nekem receptem, és nem tudom, hogy mennyibe kerül, hogy esetleg erre van-e lehetőség, hogy megtudnánk, hogy mennyibe kerül. Reggel óta légvonalból bőgnek a tehenek. Jó napot kívánok, elnézést kérek, semmi probléma nincsen, csak annyit szeretnék kérdezni, nem tudja, hogy Győr-Moson-Sopron megyében mondott esőt mára? Volt a lakószervénynek, és egy ötös találatunk van, hogy ilyenkor mi a tehend. A lépcsőházban olyan borzasztó meleg, tehát forró a víz, a meleg víz. Hát hölgyem, a meleg víznek melegnek kell lennie, valószínűleg. Egy mentető nem tudna hívni itt a... Miért kellene mentő? Mi történt? Semmi van, csak hát nem tudok elmenni haza. És azt lehet megbeszélni, hogy holnap reggel 6-ig ott lennék. Hol lenne? Hát a kórházban. Valami tűzoltókat hívjanak már. Mert ég a gyomra. Beírtam a PIN kódot, de nem írta be, csak ilyen csillagok jöttek elő. Tessék maradni a szerelmi bánatnak a telefonszámát. Hogy mi szerelnek? Miért? A szerelmi bálnak.